Szép jó estét kívánok mindenkinek! A nevem Budainé Orosz Réka, és nagy-nagy szeretettel köszöntök minden kedves hallgatót ezen a mai rendhagyó és igazán különleges előadáson. Igyekszünk mindenkinek egy könnyen átadható, könnyen értelmezhető magyarázatot adni a vizesedés, a fokozott vízgyűlem, az ödéma kialakulása és megoldásával kapcsolatosan. A mai este azért is különleges, mert egy különleges témáról beszélünk, aminek a megértése nagyon fontos, és úgy hiszem, hogy bármelyikünket érintheti ez az értelmes biológiai különprogram, és ezt egészségeseknek és betegeknek egyaránt jó meghallani, meghallgatni, lejegyzetelni, és most meghívok mindenkit, hogy jegyzeteljünk az előadás alatt, és minden egyéb teendőt, ami elvonná a figyelmünket a mai webkonferencián elhangzott anyagról, ezt hagyjunk abba. Most ezt az előadásnyi időt szálljuk az egészségünkre, szálljuk arra, hogy hogyan tehetünk, mit tehetünk az egészségünk megőrzéséért, illetve a teljes gyógyulásért. Még az is egy kiemelt téma, hogy hogyan tudunk egy közösségben egyéni módon boldogulni úgy, hogy közben ne veszítsük el sem önmagunkat, sem pedig az egészségünket. Erről fog szólni a mai előadás, amelynek alaptémája a vizesedés, a fokozott vízgyűlem, ödéma kialakulása és megoldása, de talán annyit előre jelezhetek, hogy ennél sokkal, de sokkal mélyebb előadásnak lehetnek a szem- és fültanúi, mert nem csak az okokat fogjuk feltárni, hanem a megoldásokat. Olyan mélységekbe szeretnénk beletekinteni, amelyek mindannyiunk életében jelen lehetnek, és arra szeretnénk rávilágítani többek között, hogy hogyan tehetnénk ezeket a programokat feleslegessé, hogyan oldhatnánk fel a magányérzését, hogyan tudunk a vizesedéstől, fokozott vízgyűlemtől, ödémától búcsút venni, úgy, hogy közben bennünk kialakul a teljes béke, és az egészségünk helyreállítását célozzuk meg ma. Ahhoz, hogy ezt a magányérzést egy kicsit mélyebben körüljárjuk, ez egy olyan állapot, egy olyan érzelmi állapot, amire már mindenkinek, szinte mindenkinek van saját tapasztalata az eddigi életútján. Ez a korunk problémája is a magány, és nagyon-nagyon köszönöm, Karesz, hogy említetted az elmúlt időszakot, hiszen ezt a szorongás, a félelem és a reménytelenség, a reményvesztettség fémjelezte, ez volt az elmúlt időszaknak az egyik legdominánsabb érzelmi struktúrája. Általában ezekkel a szavakkal tudjuk kifejezni, vagy ezekkel tudnánk körülírni, hogy mihez társul még a magány, hiszen amikor szorongunk, amikor félelemmel teltek vagyunk, amikor reménytelennek, vagy reményfosztottnak látjuk magunkat, ott igenis megjelenik a magány. Igen, erőteljes érzés, és ez a magányosság állapot, ez megnyilvánul abban is, ahogyan viselkedünk, vagy ahogyan a kapcsolatainkat, a társas kapcsolatainkat rendezzük, és hát igen, megjelenik a magány nagyon sok esetben. És a magányról beszélünk, én most szeretnék több mindenre kitérni, ami ehhez az érzéshez kapcsolódik. Gyakran összetévesztjük azzal, hogy a magányos ember az, akinek nincsen társasága. Erről nagyon sok irodalmi alkotás szólt, és nagyon sokan megfogalmazták már ennek a miben létét, és hát nem tudok elmenni két kedvenc költöm mellett. Adi úgy fogalmaz, hogy sem rukona, sem ismerőse, nem vagyok senkinek. Nem vagyok senkinek. Vagyok, mint minden ember, fenség, északfok, titok, idegenség, lidérces messzefény. Lidérces messzefény. Jaj, de nem tudok így maradni. Szeretném magam megmutatni, hogy látva lássanak. Hogy látva lássanak.
Ezért minden önkínzás ének. Szeretném, hogyha szeretnének, s lennék valakié. Lennék valakié. Talán ezek a sorok a leginkább mutatják meg azt, hogy milyen a magány állapotában lenni, hogy igazából az a szeretett kapcsolat, az a közösség, az az érzelmi támasz hiányzik, amely független attól, hogy hány ember vesz körül bennünket. És akkor, amikor a létkonfliktusról beszélünk, és a létezés feltételeinek hiányát említetted, erről pedig József Attilának a Semmi ágán ül szívem, kis teste hangtalan vacog sorai jutnak eszembe, mert az, aki a létezés konfliktusában van, hogy túlélem, megmaradok, mi lesz velem, az pontosan ezt a teljesen kiüresedést, ezt a semmi ágán ő szívem állapotot éli meg, és jó lenne, hogyha ezekről egy picit mélyebben is ismereteket szereznénk. Tehát a magányról annyit lehetne összegezni, hogy nem csupán azt jelzi, hogy nem vágyom társaságra, vagy nincs társaságom, vagy hogy valahova tartozzak, és ez az érzés, ez a nem tartozom senkihez, nem vagyok sem rokona, sem ismerőse senkinek, ahogy Adi fogalmazott, ez igencsak befolyásolja azt, ahogyan önmagunkra tekintünk. Bár nem beszéltünk erről, és nem a vízgyülemhez tartozik, de hadd említsem meg, hogy ez a magányosság érzés, ez igencsak romboló hatással bír az önértékelésünkre, az önbecsülésünkre, hiszen hogyha ha nincsen senki körülöttem, ha magányosnak érzem magam, akkor hajlamosak vagyunk a saját jóságunkat is megkérdőjelezni. Miért nem szeret engem senki? Miért nincs mellettem senki? Miért hagy el mindenki? Miért maradok mindig egyedül az életemben? És itt kérdőjeleződik meg a saját értékünk, a saját miben létünk, hogy érdemes-e úgy végig küzdeni x évet, hogy igazából nem tudok kapcsolódni senkihez, vagy nem akar hozzám senki kapcsolódni. Itt van a másik nagy csapdája ennek az állapotnak, mert hát társas lények vagyunk, és igényünk van a társaságra, és nagyon sokan küzdenek tartós magánnyal. Látunk olyan epizódokat az elmúlt évek történetében, hogy nem menj társaságba, maradj otthon, zárkózz be, ne tarts fenn emberi kapcsolatokat, ne engedd magadhoz közel azokat sem, akik jelen vannak. És ezek mint egy száraz dúzban konzerválták, tartósították az emberekben a magányosság érzését. Ha magányosságról beszélünk, akkor meg kell említenem azt is, hogy bár rengeteg eszközzel, rengeteg olyan programmal rendelkezünk a számítógépeinkkel és telefonjainkkal, amelyek a közösség építéséről, a közösségi hálókról beszélünk egy picit, mert egymástól elszigetelődünk ezek által az eszközök által. Bár látszólag a marketingje pont az, hogy maradj kapcsolatban mindig mindenkivel, de mivel egyre több időt töltünk egymástól elszigetelve a világhálón, az online világban, a kapcsolatrendszerünk is nagyon beszűkült, és nagyon, nagyon egysíkúvá vált, és kutatások is mutatják már azt, hogy sokkal rosszabb hatást váltanak ki ezek a közösségi hálók már a magány tekintetében, mint ahogyan ezt a kezdetekkor gondolták. Szintén kutatások igazolják azt, hogy az online jelenlét, a közösségi oldalak csak felerősítik a magány és az izoláció megélését, az elszigetelődés megélését, hiszen pont ezek miatt nincsenek élő kapcsolataink, és ezért vagyunk egyre kevesebbet egymás társaságában. Tehát, ha magányról összefoglalni kellene, hogy mi is a magány, akkor azt mondanám el, hogy a magány valójában
nem az emberek hiányát jelenti, és ezt szeretném hangsúlyozni, hogy a magány nem azt jelenti, hogy nincs mellettem senki. Nem ez az igazi magány. A magány az az érzés, hogy a valódi kapcsolatok hiányoznak. És ez a valódi kapcsolódás érzése, az igazi összekapcsolódás, igazi kapcsolatteremtés megélése, ez szenvedhet hiányokat akkor is, hogyha 200-an vesznek körül, ha óriási családi kör van körülöttem, de mégsem érzem azt, hogy mi itt valójában igazi kapcsolatban lennénk. És itt az érzelmi magányra hívnám fel a figyelmet, ez a magánynak azon típusa, amikor a valódi kapcsolatok, a kötődések, az elköteleződések, egymással való kapcsolatfelvétel, egymással való még belső kapcsolat hiányát jelzi. Ez nagyon gyakori. Az érzelmi magány bármikor megjelenhet, élhetek családban, vagy lehet 32 gyerekem, lehet bárhány barátom, de ha nem tudom senkivel megbeszélni azt, ami bennem zajlik, akkor igazából ebben a kérdésben én teljesen egyedül vagyok. Ha mondjuk más a nézőpontom az életnek kérdéseiben, ha úgy érezzük, hogy valahogy kilógok ebből, legyen ennek egy banális oka, mondjuk én vagyok az egyetlen váltasszony a baráti körben, és azt érzem, hogy mindenki el van a maga történetében, és az enyémre nem kíváncsiak, vagy történetesen másképp látom a dolgokat, mint a többiek, és picit úgy érzem, hogy kiszorulok ebből a társaságból. Izgalmas a magány megismerése ebből a nézőpontból, mert ez kortól, nemtől függetlenül bárhány évesen érezhetjük, akár tinédzserként, amikor kilógunk a társaságból, amikor másképpen viselkedünk, mint ahogyan a kortársaink. Megélhetjük fiatal felnőttként, amikor már mindenkinek van barátja, társa, barátnője, jegyese, kedvese, és nekünk még mindig nem sikerült ezt megtalálni. Kilóghatunk a sorból kisgyerekes szülőként, akár otthon, mert kiestünk abból a lüktető körforgásból, ami addig az életünk része volt, de felnőttként is, amikor azt látjuk, hogy a gyermekeink bezárják az ajtót előttünk, és azt mondják, hogy ez az én privát szférám, ne gyere be a szobába, hagyj békén, anyuciki, amit mondasz, ez már őskori, ez már divatja múlt, vagy olyan helyzeteket teremtünk, ahol párkapcsolat, illetve a gyereknevelés kérdőjeleződik meg bennünk. Magányosan élhetjük meg azt is, hogy kinek adjak igazat az apjával veszekedő kamasz fiúnak, vagy annak a párnak, aki valamilyen nevelési irányelvet szeretne követni, és nagyon sokszor vannak olyan helyzetben emberek, nők, asszonyok, férjek, apák, akik szeretnének mély belső kapcsolatot kialakítani, de valahogy ezt nem teszi lehetővé a beszélgetés. És teljes mértékben oda kellene figyelni például a társas magányra. Erről, ahogyan nagyon keveset beszélünk, mert ez talán az egyik legszégyenletesebb állapot, hiszen senki nem dicsekszik azzal, hogy mi a párommal csak egy fedél alatt élünk egymás mellett, de nem egymással. Tehát erről derül ki a legkésőbb, ennek a jelenléte derül ki a legkésőbb a külvilág számára. A magányérzése tehát nem jelent egyet az egyedülléttel. Leginkább azokban a helyzetekben tudunk társas magányban lenni, amikor sokan vannak körülöttünk. Élhetünk kapcsolatban, de nagyon elszigetelve mindenki mástól, a barátoktól, a kapcsolatoktól, a társaságtól. Vannak olyan párkapcsolatok,
amelyek elszigetelik, elzárják a külvilágtól magukat. Részben ennek is megvan a maga patológiás háttere, erre nem térek ki, hogy miért van az, hogy az ifjú pár az a mézes heteken, hónapokon túl már nem akar senkivel barátkozni, kapcsolódni, ők mint önálló kis szigetecske működnek, és elzárkoznak az emberi kapcsolatoktól. Ez is egyfajta magányérzést vált ki. De hallok olyan esetekről is, amikor az új család, a férj és feleség között egy olyan helyzet alakul ki, hogy na akkor most megszakítjuk a kapcsolatot a szülőkkel, megpróbáljuk a partnerünket egy oldalon, csak velem légy, csak nekem élj, csak velem töltsd a szabadidőd féle szlogenekkel befolyásolni. Ezt nevezhetnénk manipulációnak is, hiszen végül is erről beszélünk és nevezzük nevén a dolgokat. Amikor valakit kiszakítunk az ismert, megszokott baráti társaságból, kapcsolatoktól, társaságától, a kikapcsolódási helyzetétől, akkor igen, azt élheti meg, hogy ő társas magányban van, hiszen ő kiszakadt abból, amiben eddig jól érezte magát, és most egyetlen embertől függ az ő helyzete és boldogsága. Gyakran belássunk ebbe a hibába, főleg az életünk korai szakaszában, amikor megvan a párunk, és elszigetelődünk mindenki mástól. Tehát itt azért ez is egyfajta társas magány, hogyha nem lehetnek minőségi kapcsolataim, érzelmi támaszaim a párkapcsolaton túl. Gondolok itt a szülői támaszra, gondolok itt a barátokra, tehát itt azért rengeteg párkapcsolati dominanciaharc is teret kap. Szóval nem beszélünk arról, hogy hányféle társas magányt élünk meg, akkor, hogyha a párkapcsolatban sem találunk megértést, támogatást, elfogadást, biztatást, nem kapunk a párkapcsolatban teret arra, hogy önmagunk lehessünk úgy, ahogyan vagyunk, mert ezek korlátok, keretek közé vannak szorítva. Gyakran hallok olyan kifejezést, hogy ezt meg kell beszélnem a párommal. Én ilyenkor nagyon örülök, hogy döntésben mindkét fél részt vesz, viszont azért itt az egyensúlyt ne felejtsük el megtartani, tehát azokat a problémákat, amelyek mind a két felet érintik részben vagy egészben, azt fontos megbeszélni, de akkor, amikor ez a megbeszélés egy megfelelő időpont keresése miatt elhúzódik, mert most ideges, most nem tudok vele beszélni, most fáradt, most elzárkózik a megbeszéléstől, vagy nem nyitott az én problémáimra, itt mindig felmerül bennem, hogy ez a párkapcsolat, ez vajon mennyire kiegyensúlyozott, mennyire harmonikusan működő helyzetet mutat, és mennyire lehet magányos az az ember, akinek akár napokat, heteket kell várnia arra, hogy megfelelő hajlandóság legyen egyáltalán a beszélgetés elkezdésére. Mi az, ha nem a társas magány? Vannak olyan emberek is, akik azért választják a magányt, és itt inkább egy döntésről beszélünk, mert túlságosan is törekednek a tökéletességre. Ez a perfekcionizmusnak, vagy a túlzott önmagunkhoz mérten túlzott kritikus hozzáállás is oda vezet bennünket, vagy oda juthatott el bennünket, hogy elszigetelődünk az embertársainktól. Ennek az oka pedig az, hogy ha túl szigorú vagyok, túl kritikus vagyok magamhoz, akkor nem engedem meg magamnak azt a lehetőséget, hogy hibázzak. És itt van a rákfené az egésznek, mert ha hibázhatok, akkor ezzel felvállalhatom, vagy felvállalom az gyengeségeimet is. És már pedig ilyenkor a túl tökéletességre törekvő embernek pontosan
az az ideája, hogy a gyengeségét nem szabad megmutatnia. Ez pedig nem létezhet, ez az állapot nem maradhat fenn akkor, hogyha állandó társaság lesz körül, és ez fogja az embert arra késztetni, hogy beszűkíti az emberi kapcsolatait, ne lássanak bele a kártyáimba, ne tudják azt, hogy nem vagyok tökéletes, hogy vannak rossz tulajdonságaim, kellemetlen szokásaim, olyan nem szimpatikus vonásaim, amit nem akarok másoknak megmutatni, ezzel védem magam, tehát ezzel a sebezhetőségemet, az esendőségemet próbálom leplezni, beszűkülnek a kapcsolati lehetőségek, tehát vagyunk mi a kis sziget a nagy zavaros óceánban, mi összetartunk, mi összefogunk, de amikor ebben a mi állapotban megborul az egyensúly, akkor itt a társas magány, illetve az érzelmi magány is megjelenik. Fontos erről is beszélni, közvetlenül vagy közvetetten mindegyik eljutott bennünket arra az állapotra, hogy ennek kóros tünetei lehessenek. Akkor, amikor nem szeretünk idegenekkel, más emberekkel, számunkra ismeretlen emberekkel kapcsolódni, beszélgetni, mert visszahúzódóak vagyunk, mert félünk az ismeretlentől, védjük magunkat az esetleges sérülésektől, akkor felmerül bennem, hogy itt az önértékelésem az mennyire helyén való, hiszen hogyha önleértékelt vagyok, mert biztos nem lehet engem szeretni, akkor jobb, ha háttérbe húzódok, mert ez a biztosabb, és ez az önvédelmi stratégiám, hogy én mint egy kaméleon besimulok a háttérbe, és érezhetem magam társaságban belül, ha tényleg nem vesznek észre, és túlságosan jól sikerül az álca, érezhetem magam úgy, hogy felesleges vagyok, szemkivetett vagyok, senki nem törődik velem, nem vagyok része az egész társaságnak, nem tudok velük kapcsolódni. Tehát ez egy olyan csapda, amiről egetessék meg, hogy két külön mondatot szárnyak ebben az előadásban. Hogy a magány mértéke az milyen, és milyen szintig, hány évig tudunk egy-egy ilyen állapotban benne lenni, ez teljesen személyfüggő, de beszéljünk egy kicsit a hosszon túl az intenzitásról. Hogy milyen intenzíven tudjuk beleélni magunkat a szenvedésbe, az egyedüllétbe, mennyire tudunk egy-egy helyzetből, egy-egy magány kialakító helyzetből kilépni, az attól is függ, hogy mennyire vagyunk hajlandóak a változásra, a nyitottságra. Magányosak lehetünk egy teljesen új terepen, amitől mindenki irtózik. Történetesen nem kell hozzá nagy életvezetési traumának történni. Elköltözünk egy idegen városba. Nem találunk munkát egy ideig, és keressük pedig az új munka lehetőségét. Vágyunk rá, és amikor ott vagyunk, akkor úgy érezzük magunkat, hogy bekerültünk egy olyan terepre, ahol mindenki mindenkit ismer, és mi vagyunk a kívülálló, az az ember, akivel nem foglalkoznak, és itt dől el, hogy nyitok-e az új felé, merek-e kilépni ebből az önsajnálattal néha átitatott magány állapotból, hogy merek-e oda menni emberekhez, vállalom-e, hogy kiépítem ezeket a kapcsolatokat. Átmeneti idő, mondjuk egy költözés vagy egy munkába állás elmagányosodása, de ezen tudunk változtatni. Nagyon gyakran látom azt, hogy a magányosság állapota pont azért nem változik, mert erről nem beszélünk. És itt azért fontos lenne visszakapcsolni az első természettörvényre, hogy mindig egyetlen egy oka van az, hogy benne ragadunk, nem találunk rá megoldást, és nem beszélünk róla, magányosan éljük meg. Ezt fontos lenne megérteni. Gyakran annyira
kikerülünk az emberi létezésnek a színteréből, hogy egyáltalán nem is akarunk erről beszélni. Hát a konfliktus kezelésről nem tanulunk soha sehol semmit. Mindent tudunk a vas összes vegyértékéről, de a konfliktusaink kialakulásáról, megoldásáról, átalakításáról nem hallunk. A személyek közötti, mondjunk egy csúnya szót, interpersonális konfliktusok gyakran pont ebbe a bezárkózottságba visznek bennünket. Mert lehet a vita témája, vagy a konfliktus témája bármi más, falat konfliktus elválasztódás, akármi a germán gyógytudomány tudományos táblázatából. De mivel nem tudunk erről beszélni, nem tudjuk megoldani a konfliktusainkat, bármilyen legyen az, azt érezhetjük, hogy ezzel a problémával egyedül vagyok, csak nekem fáj a lábam, mindenki azt mondja, hogy csak én tudom megoldani ezt a helyzetet, de félek kilépni, félek elmenni, félek benne maradni, félek új terepen kipróbálni magam, biztos bizonytalanért effektust, ezt rengetegszer belénk nevelték, és rengetegszer hallottuk gyerekkorunkban, és pont emiatt maradunk benne egy bántalmazó kapcsolatban, pont emiatt maradunk benne egy számunkra előnytelen helyzetben, pont emiatt nem változtattunk a viselkedési stílusunkon. Próbáljuk elkerülni, próbáljuk kendőzni, leplezni, de ott belül pontosan tudjuk és érezzük, hogy ez nincs rendben. Általam észrelt legnagyobb magányos társas magány, azt látom, hogy nagyon sok ember él társas magányban. A minőségi érett párkapcsolathoz két érett felnőtt személyiség szükséges. Ez a sérelmeink tükrében a fájdalmaink folyamatos leltározása miatt lehetetlen. Mert amikor sértettek vagyunk, amikor háborúzunk egymással, amikor harcban állunk egymással, akkor megéljük azt az állapotot is, mint amit a menekültek is, hogy egy háborús övezetben lakunk, a nappal és a hálószoba állandó harctér. És tudom, hogy élesen fogalmazok, és szándékosan fogalmazom így a mondani valómat, mert a párkapcsolat három alapköve, az a fizikai törődés. Szükségünk van az ölelésre, a simogatásra, a gyengédségre, a törődés olyan szintjével, amiben konkrétan testileg is érzem a másik jelenlétét. Az, hogy elfutunk egymás mellett az előszobában, és odaadjuk a bevásárló cetlit, illetve a feladatokat, hogy mit kell megtenni, ez nem a valódi, mély és őszinte beszélgetés. Ez egy felszínes társaság, társalkodás. Emiatt van a legmélyebb magányérzésünk, hogy én csak arra vagyok jó, hogy főzzek, mossak, takarítsak, etessem a családot, intézem a számlát, vigyem a gyereket magánórára, a kutyát sétáltatni, és holnap kezdődik az egész előről. Ha nem tudom elmondani, hogy nekem milyen napom volt, milyen kételjeim, milyen bizonytalanságaim, milyen örömeim, milyen gondolataim voltak, akkor ez mind bennem ragad, és minden nap, minden ilyen hangulatban eltöltött nap egy picit eltávolít attól, akivel megoszthatnám ezeket az érzéseket. A második alapillér a meghallgatás, megértés. Azt hiszem, hogy ezt nem kell ragoznom. Mindenkinek szüksége van arra, hogy meghallgassák. Azt látom, és ez a személyes tapasztalatom, a hozzám fordulók nagy-nagy része nincs meghallgatva, nincs megértve, nincs az a minőségi idő, amiben együtt lehet azzal, akitől érzelmi támaszt vár, vagy egyáltalán csak annyit, hogy valaki leüljön és végighallgassa. De azt mondja, hogy hosszú, nincs időm, fáradt vagyok, megy a tévébe valami, megy a krimi, megy a foci, megy a sorozat, majd később, majd hétvégén, majd nyaraláskor, és ezek frusztrációs szintjén össze tudnak gyűlni az emberbe. A harmadik pillér pedig az egymáshoz való segítő szándékú odafordulás, és nem a megmentésre buzdítok senkit,
hanem egyszerűen csak néha arra van szükségünk, hogy valaki azt mondja, hogy ne aggódj, minden rendben lesz. Tudom, hogy banálisnak hangzik ez a mondat, de kinek nem volt még arra igénye, kinek nem esett volna jól egy feszült helyzetben, valaki azt mondja, hogy bízom benne, hogy minden rendben lesz, nyugi. Lehet ezt a kevesebb feszültséggel is. És amikor ezek nem teljesülnek, vagy ezek olyan ritkán jönnek össze, és olyan elenyésző minőségben, hogy ezt hiányként éli meg az egyik fél, azt érzi, hogy ezektől meg van fosztva, nem kap törődést, nem hallgatják meg, nincs segítség, nincs védelem, nincs egy jó tanács, nincs egy odafordulás, nincs megértés, nincs testi kontaktus. Ezt az érzelmi megfosztottságot, ezt nagyon komolyan meg tudjuk élni egy-egy kapcsolatban. És ezt úgy hívják, hogy érzelmi vagy emocionális depriváció, ezt csak azoknak mondom, akik szeretnék ezt szakmailag is megérteni. Általában ez az állapot a rideg, nem támogató, megértés nélkülöző kapcsolatokra jellemző. Ez megjelenhet a szülői magatartásban, megjelenhet azokban a sémákban, sablonokban, ahogyan mi nevelkedtünk, mert nincs kisfiam időnye fogni, mire katona leszel, elmúlik, kislányom, mire mennyasszony leszel, ez nem lesz lényeges. Nehezen vesszük ezeket a helyzeteket észre, pontosan amiatt, mert megszokottnak hisszük, elfogadottnak hisszük, hiszen nem lelkizünk. A szennyest nem teregetjük ki máshol, és nem szellőztetjük meg a történeteinket, de pont emiatt nem beszélünk róluk, pont emiatt nem lesznek megoldva, és pont emiatt leszünk még magányosabbak egy-egy kapcsolat során. Ugyanez a megfosztottság, ez a mellőzöttség, ez a nélkülözött, menekült állapot, ez megjelenhet nagyon sok szinten a kapcsolatunk során. Vannak olyan párkapcsolati vagy magánéleti traumák, amelyek során szintén megéljük ezt a magamra maradtam ezzel a problémával állapotot, mert nem mondom el a megélésemet. És megint az első természettörvényre utalok, hogy az egyetlen valóság az én megélésem. Ha nem mondom ki, hogy attól félek, hogy ez a problémám, hogy ebben és abban érzek hiányt, ezt szeretném, hogy addig ezek nem tudnak és nem is fognak megváltozni. Miért lényeges arról, hogy beszéljünk erről? Azért, mert ezt szoktuk a leginkább titkolni, mert így mi látszólag jól vagyunk. Mi olyan boldog külső képet mutatunk a külvilág felé, hogy milyen boldog és kiegyensúlyozott kapcsolatban vagyunk. De milyen kapcsolat az, amelyben ilyen erősen kell ezt kifelé mutatni? Én mindig megijedek ezektől az ideális álompároktól, akik így szinte molinón hirdetik, hogy mi ugye milyen nagyon boldogok vagyunk. Ezekben a kapcsolatokban hiányzik az érett felnőtt magatartása, hogy felelősséget vállalok a párkapcsolatom jelenlegi státusza miatt. Lehet, hogy kikoptak a hosszú-hosszú beszélgetések, a kifogyhatatlan témák, a hajnalig beszélgetünk az éjszakában, a sötétben féle pillanatok, de jó lenne, hogyha valóban odafigyelnénk, és szeretném felhívni a hallgatóság figyelmét is, hogy nem az alapvető programokkal foglalkozunk. Szeretnénk mindig valami extra csavart beletenni a történetbe. Valahogy kikerülni, megkerülni a magányosság érzésének az elismerését sem. Mert hogyha nem arra törekszem, hogy ezen az állapoton változtassak, hogy felterítsem, hol vannak a saját aknáim,
hol vannak a csapdáim, hol vannak azok a pontok, ahol elmegy az energiám. A magány fenntartása legalább annyi energiát követel, mint az ebből való kilépés. Gyakorlatilag csak apró lépéseket kellene megtenni, csak apró dolgokon kellene változtatni, hallgatni ott, ahol a panaszkodás áradat van, és beszélni ott, ahol a problémák gyökereit kellene feltárni. Gyakran van olyan egy-egy konfliktus során, hogy beszüntetjük a beszélgetést. Ez egy párkapcsolati dominancia harc, egy játszma, hölgyek és urak. A nem szólok hozzád, az nem egy büntetés, amivel a páromat büntetem, hanem ez egy önsorsrontás, önmagam büntetem, önmagam fosztom meg attól, hogy erről a helyzetről egy nyugvó pontra, egy közös megegyezésre jussunk. Önmagamtól veszem el azt a lehetőséget, hogy ezen változtatni tudjak, és igen, itt jön be az egyik testi nyavaja, mert el vagyunk foglalva azzal, hogy itt fáj, ott fáj, ez a baj, az a baj, és majd, hogyha jól leszek, majd, ha meggyógyulok, akkor megváltoztatom a párkapcsolatomat, akkor majd újra születek, akkor majd más ember leszek, nem kérem szépen. A felszínes beszélgetések ideje legfőképpen olyankor, amikor valakinek már konkrét kézzelfogható testi tünete van, ott a felszínes beszélgetést be kell szüntetni. Tartalmas, mélyen szántó dolgokról kell tudnunk egymással beszélni. Ugyanúgy, mint arról, hogy mennyi volt az utolsó gázszámla. Ha csak olyasmiről tereferélünk, ami a mindennapokhoz kapcsolódik, csak a mindennapi kérdéseket, semmi érdekesség, semmi olyan program nincs, ami a belsőnkről szól, ez a megoldás, kérem szépen, tessenek figyelni, mert ameddig én nem mondom el, hogy hol vagyok és kivel magányos, ameddig ezen nem változtatok, ameddig nem lépek ki abból a helyzetből, hogy hallgatok akkor, amikor meg kellene nyilvánulnom, és nem maradok csendben akkor, amikor a másikat meg kell hallgatnom, partnerkapcsolatról beszélek, akkor nem indul el a kommunikáció. Akkor két ember beszélget egymással párhuzamosan, mint a keleti pályaudvaron az egymással párhuzamos vonatok, elmennek egy párhuzamos síneken közlekedő vonatok, elmennek egymás mellett. Ébredjünk fel arra a valóságra, hogy igen, vannak minden helyzetben nehézségek, akár egy betegséggel kapcsolatos, akár egy párkapcsolati helyzettel, akár egy anyagi helyzettel, bármilyen szinten. A magányosság az, hogy nem lépek ki a nem cselekvésből. A magányosságnak van egy olyan visszahúzódó mellékhatása, és most a mellékhatást idézőjelbe teszem, hogy nem szólalok meg, nem mondom el, hogy hol szorít a cipő. Nem mondom ki azt, hogy te Béla, mikor fogtad meg utoljára a kezemet? Emlékszel még rá? Szeretném, ha ezt visszavezetnénk. Hiányzik az ölelésed. Szeretnék veled 5 percet ülni a csendben az asztal mellett. Szeretném, ha végighallgatnál. Szeretném, ha elmondanád, hogy mi zajlik benned. Nem szeretnék senkit olyan beszélgetésekre buzdítani, hogy miattad vagyok magányos. Nem, a magány az mindig két fél vállalása. Mindig két emberen múlik az, hogy mennyire vagyok hajlandó beengedni a belső világomba a másikat. És izgalmas lenne azt is tudni, hogy mikor van az a pont, amikor változtatnom kell. Mert sok ember él abban a gondolatban, hogy hát azért vagyok magányos, mert ez vagy az nem úgy teljesül. De mi van azokkal az esetekkel, amikor nincs párkapcsolat? Mi van azokkal az emberekkel, akik egyedül élnek? Azok nem minden esetben magányosak. Igen, sokkal kitettebbek az egyedül élők ennek az érzésnek. De nagyon sok olyan egyedül, tudatosan egyedül élő embert ismerek, akiben nem jelenik meg a magány. Hol van az a pont, ahol én
kapcsolódásra, megértésre, bizalomra, támogatásra vágyom. Ezt mindig kívülről akarom megkapni mástól, hogy majd jön valaki, aki elűzi a magányomat. Kérem szépen, nem valakinek kell jönnie, hanem saját döntésnek kell lennie ahhoz, hogy a nehezen kezelhető problémákat is megfelelő felnőtt élet magatartással, változtatás felé irányítsam. Nem kell mindenkinek mindenben mindig egyetértenie. Fontos, hogyha elegendő, hogyha csak a fontos irányvonalakban, nagy vonalakban, életvitelben, család tovább vitelében egyetértünk, hogyha közös az értékrendszerünk. De a társas magány az, amikor ezek a pontok már egyáltalán nem jelennek meg közösségi elvként. Tehát, hogy nem egy olyan építő jellegű, növekedést, fejlődést megcélzó kapcsolatrendszerben vagyok, hanem a hiányt pótoljuk, mert kell valaki, aki behozza, behasgatja a fát a pincébe, és kell valaki, aki főz és mos. Ez a hiány alapú. Tehát ez a mihez kezdenék magamba, kell valaki, aki segít. Ez nem a párkapcsolat életminősége. Az életpárkapcsolat arról szól, hogy együtt fejlődünk valahonnan, valahová. És a lényeges része az, hogy azok, akik befordulnak, akik majd én egyedül, majd én megoldom, majd én csendbe szenvedek állapotból, hajlandóak tenni egy lépést, és elmondani azt, hogy mire vágyakozik is a vágyaiért, tesz is valamit, mert nem csak egy üres felsorolás, hogy lennék valaki, ahogy Adi fogalmazott, hogy jó lenne valaki lenni. Nem, önmagamé vagyok, önmagamnak tartozom azzal, hogy ebből az elszigetelődésből kilépek. Az elszigetelődés másik formája a családdal való kapcsolat fenntartása. És gyakran tapasztalok is, hallok olyan beszélgetéseket, vagy beszámolókat, amikor a magány alapja az, hogy nem jövünk ki egymás családtagjaival, és úgy érezzük, hogy szeretnénk elmenni, mit tudom én, meglátogatni a szüleinket, de a párom már ettől hülyét kap, már ideges, már ha meghallja azt a szót, hogy menjünk anyuékhoz, már paprikás a hangulata. Hát hogyan tudnék én így érzelmileg biztonságban lenni egy kapcsolatban, hogyha fekete listásak a rokonaink. Ezeket a tiltó listákat tessenek egy picit átírni, hogy kivel nem akarok találkozni, kivel nem akarok kapcsolódni. Emiatt is magányos vagyok, mert egyszerűen már mindenkit felírtam a listára, akivel értelmes dolgokról tudnánk beszélni. Elmagányosodok akkor is, amikor ezeket a sérelmeket őrzöm magamban. Már mindenki túl van legalább egy ilyen történetem. Jó lenne a magányosságot úgy is feloldani, hogy beavatjuk egymást, egyeztetünk, lefixálunk nagy-nagy döntések előtt közös nevezőt. Aki egészséges felnőtt érzelmi világgal rendelkezik, akkor ott megvan a közös döntésre való törekvés. Társas magányra utal az is, hogy ha én mindent megteszek a párkapcsolatom benővel való viszonyom helyreállításában, de a másik erre nem nyitott a változásra, nem óhajt a fejlődésről hallani sem. Ebből csupán arra tudok következtetni, hogy valaki teljesen figyelmen kívül hagyja a másik véleményét. És ha nekem nem lehet saját véleményem, saját nézőpontom, saját elképzelésem, ötletem, az érzéseim megosztására senki nem kíváncsi, ez hosszú távon igenis magányos állapotot, társas magányt hoz az életembe. És sok olyan kapcsolatot látok, amelynek az alapja gyakorlatilag az egymás mellett élésről szól, és ezek látszólag működni is tudnak.
Főleg a fiatalabb korosztálynál látom azt, hogy mindenkinek megvan a maga nézőpontja, maga életfilozófiája, mindenki teszi a dolgát, a hálószobában minden rendben van, mert hát lehet az, hogy szinte semmilyen életterületen nincs közös nevező, de a hálószoba valameddig ez nagyon jól tud működni, ameddig itt mélyebb érzelmi kapcsolódás igénye nem merül fel, és pont emiatt nehéz elszakadni attól, akihez fizikailag nagyon tud valaki vonzódni, mert hát ott minden rendben van, és látszólag esténként a hálószobában a nézeteltéréseket rendezzük meg, ott látszólag kvázi működik a dolog, de ez hosszú távon nem kivitelezhető esemény, mert felmerül az érzelmi kötődés, az elköteleződés, érzelmi, mély érzelmi elköteleződés igénye mind a két félnél. És megjelenhet akkor is, hogyha ez a testi-lelki kapcsolat csak egy síkon fut, tehát valaki például egy olyan kapcsolatban van, mondjuk ő a harmadik, a plusz pótkerék, a szerető, a kisegítő állapot, amikor úgy kezdődik egy kapcsolat elindulása, hogy szólj, ha lesz valakid, meg majd én is szólni fogok, ha találok nálad jobbat. Nyilván ezt nem így szoktuk kifejezni, de körülbelül ez a lényege. Nagyon sok kapcsolat fut így zátonyra, és nagyon sok olyan kapcsolatot látok, és a társas magányról szeretnék mélyen beszélni, mert ez egy aktuális és társadalmi probléma, ahogyan látom, hogy ez abban is megnyilvánul, amikor két egymásért elköteleződés nem vállaló ember kapcsolódik. Tehát hallottam olyan esetről, és nagyon-nagyon szomorúvá tett, hogy ez még 2020-ban, 22-ben is előfordul, hogy nem vállaljuk az élettársi kapcsolatunkat. Tehát hőzőgünk azzal, hogy hajadonok és nőklenek vagyunk, de van már három gyerekünk, de mi nem akarunk elköteleződni. Mi még titkoljuk egyáltalán azt is, hogy mi összetartozunk, tehát nincs egy érzelmi támasz, amikor rossz ízű megjegyzéseket vetünk a partnerünkkel kapcsolatosan egy társaságban, amikor megalázó helyzeteket teremtünk, amikor a partner teljesen mellőzöttnek érzi magát, kirekesztetnek egy kapcsolatban, mert úgyis az van, amit én mondok, mert nálam van a hangerőfokozó. Tehát vannak olyan kapcsolatok, amelyek csupán a közös elvárás, vagy illetve a közös fedél és hitelvállalás tart össze, és azt szoktuk mondani, hogy de legalább a gyerekekért nem. Én azt hiszem, hogy itt alapjában véve azzal kellene tisztában lenni, hogy mit szeretnék valójában. Ha egyedül vagyok, és magányos vagyok, akkor vajon miért nem találok párt, miért nem tudok kapcsolódni más emberekkel? Mi az, ami megakadályoz? Attól félek, hogy újra becsapnak, átvernek, nem kapom meg azt, amire vágyom, hogy újra kihasználnak. Ugye ezek félelmek, és rendszerint meg is teremtjük a félelmünk tárgyát. Mitől rosszabb szenvedni, az egyedülléttől, vagy esetleg attól a helyzettől, hogy benne maradok egy olyan kapcsolatban, vagy egy olyan állapotban, ami boldogtalanságra és magányra ítél. Jó lenne tudni, hogy hol vannak az elvárásaink. Tehát tisztába kellene lenni, hogy miért nincs párkapcsolatom, miért nem merek közeledni mondjuk a párkapcsolat témakörben senkihez, mi az a sérülés, konfliktus, amit még mindig nem zártam le, mert elkezdek általánosítani, hogy minden férfi azt akarja, és minden nő pont-pont-pont olyan. Ezek általános sablon szövegek. És melyek a saját elvárásaim, hogy milyennek kell lennie a páromnak, mert lehet, hogy azért vagyok magányos,
Mert senki nem üti meg azt a mércét, azt az elvárás halmazt, amit én felállítottam, vagy eldöntöm, hogy ilyen nincs is, és jobb, ha egyedül leszek, mert így nem csalódhatok. Igen, elvárások is, ez a záró kör ebben a témakörben, vagy a záró gondolat ebben a témakörben, mert az elvárásainkkal is illendő lenne szét, az elvárásaink területén is szétnézni. Az egész világ arra van beállítva, hogy kell egy társ, és hogyha megvan a társ, akkor, akkor már csak boldognak kell lenni. De minden e körül forog, hogy társas lények vagyunk, és társaságba járunk, és igyekszünk valahogyan boldogulni ebben a környezetben. Akkor, amikor már megvan a társ, és csak boldognak kellene lenni, akkor derülnek ki olyan helyzetek, amelyek néha rávilágítanak arra, hogy egy szerepet játszunk, azonosulunk a tökéletes feleség mintájával, a társadalmi elvárással, azonosulunk azokkal a helyzetekkel, szerepekkel, vállalásokkal, amiket úgy gondolunk, hogy teljesítenünk kell. Amikor ez megvan, és meg ki tudjuk pipálni ezt a feladatkört is, akkor rájöhetünk arra, hogy 10-20-30 éven keresztül egy illúziót kergettünk, amelyet soha nem tudunk sem meglépni, sem elérni ennek a maximumát. Nagyon sok ember él idézőjelben szépen egymás mellett, vagy hallok olyat, hogy el vagyunk, és itt is az el vagyunkat úgy nagyon idézőjelbe teszünk, meg látszólag boldogok vagyunk, meg elméletileg minden rendben, de ez az elméletileg az mindig jelzi azt, hogy gyakorlatilag pedig nem. Gyakran látok olyat, hogy eljönnek hozzám beszélgetni, és ilyenkor gyakran van olyan, hogy a partner kint várakozik, és azt látom, hogy nincs egyetértés, és próbáljuk ezt a látványt fenntartani. Vajon mennyi energiát kell ennek a magánynak a meglétébe tenni? Mennyibe kerül ezt fenntartani, és mennyibe kerülne ebből kilépni? És nem a párkapcsolatból kellene kilépni, hanem rávilágítani a valós, igazi értékekre, hogy mit szeretnék teljesíteni, mit szeretnék az életembe behozni. És ha úgy érzem, hogy kirekesztődtem, meg kellene figyelnem azokat a helyzeteket, azokat a pontokat, ahol én kilépek, ahol én nem döntök az élet mellett, ahol bennem nem jelenik meg az aktív tetrekészség, a változtatás illetően fontos lenne a kezünkbe venni az életünket, fontos lenne rávilágítani a valós problémákra, és a valós problémák mögött értem azokat a megéléseket, amelyek bennünk vannak, merjünk erről beszélni, merjük felvállalni a gyengeségeinket, merjünk benne lenni egy olyan helyzetben, amely megváltoztatja az eddigi hozzáállásom. Ha összefoglalni kellene, annyit mondanék egy mondatban, hogy a magány az, amire mi önmagunkat kárhoztatjuk. Egyszerű lenne a kilépés, egyszerű lenne a megértés, egyszerű lenne akkor, hogyha mernénk felelősséget vállalni a kialakult helyzetért és a testi státuszunkért. Köszönöm a lehetőséget, hogy ezt elmondhatom.